Hívom az én kedves testvéremet, barátomat, dr. Győri Gábort, hogy adja át a üzenetet, amit Isten a szívére helyezett, és hát most egy személyes élményen keresztül fogom nagyon röviden bekonferálni. Tudom, hogy ez egy nehéz téma, és sokakat foglalkoztat, és hát ez annyira nehéz téma, hogy többek között otthon a családban is erről beszélgettünk tegnap este. Kicsit vitáztunk, hogy ütköztettük az álláspontokat, úgyhogy azt kívánom, hogy legyen az Isten áldása és bölcsességgel rajtad, és úgy hozd meg velünk ezt a mai üzenetet. Nagyon szépen köszönöm, Miri, és az Úr Jézus áldjon meg mindannyiatokat, az ő nevében köszöntelek. Én annyit szeretnék hozzáfűzni a bizonságtételet az Ildikó, hogy ez a kedves testvér és a felesége, ez annak a missziós gyülekezetnek a pásztora volt, ha jól tudom. Tehát dicsőség az Úrnak, hogy ott az Alas lakótelepen egy ilyen testvér és a testvér és feleségként szolgálnak abban a református gyülekezetben, akikkel az Úr úgy rendelte, hogy együtt táboroztak. Úgyhogy nagyon nagy dolog. Hát mi lehet ez a téma, ami még a szegény új családot is megosztja? Szerintetek? Hogy? Na így legyen ötösöd a mondja. Migráns kérdés. Na jó. Mielőtt belekezdünk imádkozni. Mennyei Atyánk, az Úr Jézus nevében jövünk Te eléd, és hálát adunk azért, hogy Jézus Krisztus, Te ott voltál, sőt nem csak ott voltál, hanem Te teremtetted ezt a világot. Mind a sok-sok galaxist, mind a fényéveket, mind atomokat és az atomoknál kisebb részecskéket. És ez hihetetlen, hogy Te, aki mindezt mozgatod, Te, aki megmozdítod a homok szemeknél több csillagot, az egyszerűen egy kisbabaként eljöttél. Ennél nincs nagyobb szeretet. És Te adtad az igét, Te maga vagy az ige. Uram, és amikor most kinyitjuk az igét, én ezelőtt úgy akarom megalázni magamat, mint amilyen picinek érezhetjük magunkat az univerzumban. Mert ez az ige alkotta meg mindazt, ami létrejött. Ez az ige alkotta meg mindazt, amit föl se tudunk fogni. Ez az ige vagy Te, Úr Jézus. És ha mi szóljuk és hallgatjuk a Te igédet, Uram, akkor le kell térdelni, és azt kell mondani, Uram, hogy köszönöm, hogy adtad, köszönöm, hogy vezetsz minket. Szóljál hozzánk a Te szent lelked által, hogy megérthessük és megcselekedhessük azt, ami ebben van. A Te dicsőségedre az Úr Jézus nevében. Amen. Amen. Mennyi esélye van a magyar foci válogatottnak, hogy kijusson az Erdélyre? Nem sok. De azért annál többet is, nem? A csapatkapitány azt mondta, hogy nem ezen a meccsen múlt, vagy múlik majd, és döntetlen játszottak, nem rossz, tehát még ugyanott vannak a versenyben, nem? Ez csak matematikai esély, vagy ez valós esély, nem? Hát figyeltek. Érdekes ugye, hogy bizonyos kérdésekben olyan nagyon nagy bizonytalanság van benne, főleg, hogyha a magyar válogatott erdés szerepléséről van szó, és esélylatolgatások vannak. Ugye, van, ami még olyan reális esélynek tűnik, sokkal nagyobb esélyünk lenne, hogyha sikerült volna győznünk, de hát Keserű és Pap, melyik csapatban játszottak? Nagyon érdekes volt, ugye, amikor Keserű és Húzmics egymást támadta, akkor pontosan nem tudtam, hogy melyik a magyar és melyik a román, vagy melyik az idegen, melyik a nem, vagy Pap és Zsuzsák. Tehát, hogy vannak olyan érdekes, hogy egyik magyarnak hangzik az egyik név, és sárga mez volt rajta, a másik meg, ha nem is románnak, de mondjuk szerbnek, vagy éppen töröknek hangzik, és azon meg magyar mez volt, nem? Tehát olyan furcsa volt ez az egész meccs, aztán utána még ment tovább a meccs, azt nem tudom, hogy hányan néztétek.
is láttam a meccsnek az első felvonását, de most ez nem a sportmeccs volt, ott vártuk a menekülteket az M1-es autópályának a nyugati felé menő részére, vagy részén, mellettem, és jött egy nagy csoport menekült a másik irányba Budapest felé. Ezek buszokkal érkeztek, és ilyen trianonos pólók voltak rajtuk, de egy sűrű volt. Tehát ott autókat vizeltek le, meg embereket fenyegettek. Úgy néztek ki, mint utolsó menekültek, már elnézést, hogy ezt a szót használom. Ők voltak a magyar szurkolók. Miért menekülnek ezek az emberek? Miért viselkednek így? Miért kísérnek le román rendszámú kamionokat, amik egyébként lehet, hogy éppen magyar emberek által voltak vezetve, vagy legalábbis tisztítva, vagy nem tudom én, vagy tulajdonolták. Érdekes volt ez az élmény. És akkor megérkeztek az úgymond menekültek, olyan méltósággal, ami egyszerűen elbevágott. Nem fogadták el az ételt, mondták, hogy a gyerekeknek és az asszonyoknak. Nem tudom, hogy ki menekül is hova ebben a világban. És erre keresem én a kérdéseket, azóta is, meg azelőtt is, és keresik együtt, mert az ige az, ami talán elvezet minket ebben. Egyáltalán arról, hogy mi esélyük van. Ugye most visszatérve a futballból. És olvassuk el Lukács evangélium a 10. részét, a 25. verstől a 37. Lukács evangélium a 10. rész, 25-től 37-ig. Kérlek, hogy álljatok föl, tiszteljék meg így Istenet a szent igéjét. És íme egy törvénytudó fölkelt, kísértvén őt és mondván: Mester, mit cselekedjem, hogy az örök életet vehessen? Ő pedig mondta annak: a törvényben mi van megírva? Mint olvasod? Az pedig felelvén ezt mondta: Szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből és teljes lelkedből és minden erődből és teljes elmédből, és a te fele barátodat, mint magadat. Mondta pedig annak: jól feleltél, ezt cselekedd és élsz. Az pedig igazolni akarván magát, mondta Jézusnak: de ki az én fele barátom? Jézus pedig felelvén mondta: egy ember ment vala alá Jeruzsálemből Jerikóba, és rablók kezébe esett, akik azt kifosztván és megsebesítvén elmentek, és otthagyták féloltan. Történet szerint pedig ment vala alá azon az úton egy pap, aki azt látván elkerülte. Hasonlóképpen egy lévita is, mikor arra a helyre ment, és azt látta, elkerüli. Egy samaritánus pedig az úton menvén odaért, ahol az volt, és mikor azt látta, könyörületességre indult. És hozzájárulván bekötözé annak sebeit, olajat és bort töltvén azokba, és azt felhelyezvén az ő tulajdon barmára, vivé a vendégfogadóházhoz, és gondját viselé néki. Másnak pedig elmenőben 2 pénzt kivévén adá a gazdának, és mondanéki: viselj gondot rám, és valamit ezen felül ráköltesz, én mikor visszatérek, megadom néked. E 3 közül azért kit gondolsz, hogy fele barátja volt annak, aki a rablók kezébe esett? Azt pedig mondta: az, aki könyörült rajta. Mondta azért néki Jézus: eredj el, és te is aképpen cselekedjél. Eddig Isten igéje, foglaljatok helyet. Jól ismert történet, az irgalmas samaritánus történeten. És ugye megvan az a beszéd, hogy ilyenkor mit lehet erről mondani? Hát, hány éves volt, amikor ezt először hallotta? Tessék, lehet licitálni. Ki az, aki 5 éves volt, amikor ezt először hallotta? Igen, mi nekünk lejjebb. Tehát Vili 5 éves korában. Ki az, aki 4 éves korában hallotta az? Vagy 3, vagy 2, vagy 1. Tehát ez egy ennyire alaptörténet. Én, mint ekkori mentőorvos, a kedvenc történetem, mert ebben szerepel az első mentőjármű, a szamár. Ez a mentősöknek az evangéliuma.
ott van a szamár, ugye? És akkor eljutottunk a szamár, a Niza, most már Mercedes, vagy Volkswagen, közben volt Toyota is, tehát van azért fejlődés a világban, ugye? Most már nem szamáron viszik az embereket. Tehát úgy gondolhatjuk, hogy na ezen már túl vagyunk. Én is, meg a világ is. Én 4 éves voltam, ma meg ki jár szamára, tehát hagyjuk már a szamárkodásokat. És akkor most erről fog itt valaki prédikálni. Na, akkor kezdjük valahogy úgy, hogy azért ez eljusson a szívekhez. Az a kérdése a törvénytudónak, tehát helyezzük újra egy picit bele a táblatokba ezt az igét. Ez azután van ez az ige, hogy Jézus kiküldte a 70 tanítványát, és hatalmat adott nekik, hogy menjenek el, gyógyítsanak betegeket, támasszanak föl halottakat, és hirdessék az Isten országának az evangéliumát. És a tanítványok visszajönnek nagy örömmel, és mondják, hogy még a gonosz szellemek is engedelmeskedtek nekünk. És Jézus azt mondja, ez fantasztikus, de ne annak örüljél, hogy a gonosz szellemek engednek neked, hanem mire? Hogy a ti neveitek fel vannak írva a mennyeknek országában. Az Ók és az Új Szövetség határán vagyunk. Gerzson bácsi mindig azt tanította nekem, hogy az evangéliumok azok Ószövetség. Hirdezze egyet. Szerintem föl lehet tenni a kezeteket. Most nem olyan értelemben nyilván, hogy Biblia ismeret, hogy hány könyv van az Új Szövetségben, hány könyv van az Ószövetségben, de az evangélium, amikor ugye az evangélium 4 evangélium Jézus a földön jár, tanítja az Isten országát az embereknek, ez üdvtörténetileg, ez az Ószövetség. Tehát ez a tanító, aki megkérdezi őt, vagy törvénytudó, egy ószövetségi ember. Ugye? Honnan származhat, vagy honnan indulhat az új szövetség? Ez nyilván, amikor ez a vérem az új szövetség odaadja a tanítványainak, ő mondja ki, ez a vérem az új szövetség, Jézus meghal, föltámad, és pünkösdől kiárad a Szentlélek. Tehát az abcselnél indul el igazából az új szövetség, amiben mi már járhatunk. Jézus bemutatja, ő nyilván nem rabja, vagy nincs bezárva az Ószövetségben, csak amikor olvassuk, vagy hallgatjuk az ő szavait, oda kell helyeznünk abba a történelmi és üdvtörténeti közegben, ahol egészen mások az evidenciák, egészen mások a megismerésnek a szintjei, mint amit nekünk már kijelentett az Isten. Tehát ez is egy olyan átvezetés az Új Szövetségből, az Ószövetségből, az Új Szövetségből, amikor azt mondja, hogy ne annak örüljetek, hanem annak, hogy a ti neveitek föl vannak írva az életek könyvében. Jézus tanítja az Isten országát, tanítja az új szövetséget és az ő tanítványait. Nagyon fontos kijelentés ez. A következő részben azt láthatjuk, hogy Jézus egy hálaimát mond azért, hogy elrejtetted ezt a bölcsek és okosok előtt, és kijelentetted a gyermekeknek. Kik azok a gyermekek, akik nem mehetnek az Istennek országába, akik őszinte hittel fogadják a menekülésnek az esélyét, aki őszinte hittel fogadja az igét, ezt megvallja, és ő neki ott van az örök élet. Az ő neve föl van írva a mennyek országában, az életkönyvében. És ezután jön hozzá a törvénytudó, és megkérdezi, nézzük a kérdését. Ószövetségi kérdés. Mester, mit cselekedjem, hogy az örök életet vehessen? Mi van mögött a kérdés mögött? Azt mondja az ige, hogy próbára akartál tenni, tehát lehet, hogy egyszerűen nem is érdekelte a dolog, de tételezzük fel, hogy érdekelte. Ez egy esélylatolgatás, nem? Tehát mi az esélye a magyar válogatottnak? Ez egy részletkérdés, fontos, de részletkérdés. De azért az nem ennyire részletkérdés, hogy mester, mi az esélye, hogy én az örök életet vehessen? És akkor most szeretném megkérdezni ma, itt ebben a teremben. És legyél őszinte, és legyél bátor. Jelezz készfeltartással azt, hogyha te azt tudod, hogy neked örök életed van ma. Nagyon szépen köszönöm. Dicsőség legyen az Úrnak. Ennek nagyon örülök. Ez nem lesz, nem kell most különböző dolgokat cselekedned, nem is kell föltenned ezt a kérdést, hanem ünnepelj. Jézus azt mondta, hogy ünnepelj! Még annál is jobban, hogy a démonok engedelmeskednek neked. Ünnepeld meg ezt! Dicsőség az Úrnak, örök életem van! Néhányan nem tettétek fel a kezet.
benned ott van az esély a tagadás. Mielőtt tovább megyek, össze kell foglalnom neked az evangéliumot. Mindazoknak, akik most nem tettétek föl a kezed, nem baj, nagyon szeretünk titeket, Isten is nagyon szeret téged, nem vagy másodrangú ember, ezért jött el Isten Jézus Krisztusban, hogy te föltehesd a kezed. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Ami most elkezdődik itt ma. Hogyha elhiszed azt, hogy Jézus Krisztus eljött érted, odaadta magát, mindent odaadott. A 100 000 milliárdnyi galaxis teremtője, a 100 000 milliárdnyi galaxis teremtője eljött hozzád egy ilyen pici babaként. Hol van a legkisebb kerekes baba? Nézzétek meg, milyen pici. Annál kisebb volt Jézus, amikor megszületett. Egy ilyen törékeny babaként eljött. És tudod, mit megcsinált? Azt megcsinálta, hogy megölhették őt. Mert a lázadás az emberben, hogy meg akarom ölni Isten. Meg akarom ölni az Istent. Nincs rá szüksége. És ez az evangélium döbbenetes, hogy minden teremtő Isten az eljön, és megölhetett. És teljesen fölösleges volt megölni, mert föltámadt. Úgyhogy ez az opció már nincs, nem lehet megölni Istent. Nem lehet megtagadni Istent, nem lehet kikerülni Istent, mert megölték, és ő föltámad. És a föltámadott Jézus mondja neked, hogy én azért haltam meg, hogy örök életet adjak neked, pont. Fogadd el ma. Fogadd el ezt az ajándékot. És ne próbálj cselekedni furcintos dolgokat ezért, mert ő már mindent megcselekedett. Egyetlen egy dolgod van, azt mondani, hogy bocsánat, nem tudok semmit se csinálni. Nem tudok téged megölni. Nem tudok ellened menni, nem is akarok. Tied vagyok. Fogadd el az életedet. Mindaddig, amíg ezt nem tudod megtenni, addig megkérdezed ezt az ószövetségi kérdést. Mit kell cselekednem, hogy megvehessem, hogy elérhessem, hogy megkapjam? Az örök élet az nem valami, amit te megkaphatsz. Tudod te a saját életedet kontrollálni? Nem tudod. Én sem tudom. Mondod, hogy az örök életet tudod? Az örök élet ajándéka a tiéd, nem maga az örök élet. Annak részesei leszel, kegyelem által. Megkapod, megkaptad, megkaptam. Mindaddig, amíg mint egy ilyen bónuszt gondolod, addig rettegsz. Kétféle ember van, aki retteg. Az egyik az, aki retteg attól, hogy mit ne csináljon, hogy elkerülje az örök kárhozatot. A másik pedig az, aki kuncsorog azért, és igyekszik mindent megcsinálni, hogy megkaphassa az örök életet. A motiváció ugyanaz, félelem. Amíg ebben vagy, addig az Ószövetségben vagy. Sajnálom, testvérem. Meg kell belőle térni, meg kell újulni, és át kell lépni az Új Szövetségbe. Reménytelen az a helyzet addig, és nem tudunk tovább menni és megérteni az Istennek az igéjét és a keresztény életnek az alapjait, amíg itt van bennem az, hogy ja Istenem, mit ne csináljak, hogy ezt elveszítsem, vagy ja Istenem, mit csináljak, hogy ezt megkapjam. Most már nem kell föltenni a kezedet, most már csak arra kérlek, hogy vizsgáld meg magadat. Ott van-e benned ez a kérdés, hogy ja Istenem, mit csináljak, hogy ezt elveszítsem, vagy ja Istenem, mit csináljak. Nem arról beszél, hogy bármit megtehetünk. Ez most erről a belső félelemről van szó, hogy amikor Istenre gondolsz, amikor az örök életre gondolsz, amikor az Istennel való kapcsolatban van, akkor egy ilyen megszerző, elveszítő dilemma van benned, vagy pedig egy hihetetlen szeretet. Annak a hihetetlen öröme, hogy ő elfogadott engem. Hogy itt én nem azért csinálok dolgokat, hogy valamit megkapjak, hogy valami bónuszt még kapjak, hogy megkapjam az évvégi juttatást, vagy a jutalmat. Nem azért csinálom, mert annyi van belőle, hogy ezzel valamit kezdeni kell. Annyi van ebből a kapcsolatból, hogy ebben lehet élni. Annyi van ebben, hogy könyörületességre lehet indulni. Amíg a félelem ott van, és látod a menekülteket, addig legjobb esetben számolom. Ma érzed, hogy ezek a szerencsétlenek. Hát ez borzasztó. Hát ez szőr. Hát mit lehet itt csinálni? Sem. Hát ez szőr. Az a legjobb eset. Akik
a rendőrsorfal miatt nem tudták meglátogatni a menekülteket, azok gyűlöletben éreztek. Mert félelem van a szív. A félelem gyötrelemmel jár, és a cselekedeteket legjobb esetben is csak a szánalom, rosszabb esetben a gyűlölet. Nagyon fél, hogy el fogja veszíteni Magyarországot. Én attól félnék, ha ő vezetné Magyarországot, de ő attól fél, hogy el fogja veszíteni azt, ami nem az övé. Boldogok a szenidek, mert ők öröklik a földet. Hoppá! Szeretnék megtartani Magyarországot, mert a miénk. Én remélem, hogy sokáig lesz magyar nemzet. Szerintem be tudnék állni közétek egy versenyben, hogy kinek van a legtöbb nemzeti érzelme, és szerintem benne lennék itt ebben az első ötben. Nem akarok dobogós helyre kuncsorogni, de szerintem benne lennék az első ötben. Úgyhogy én magamnak is mondom, hogy azt szeretném, hogy Magyarország sokáig virágzó ország legyen, nem tudom, hogy most ezt el lehetne volna mondani, akkor jobb, hogyha komolyan veszük az igét. És ez nem a foci huligánokon múlik, hogy Magyarország, hála Istennek, virágzó ország lesz-e, hanem rajtatok. Ha nem is vagytok benne az első ötben nemzeti érzelem szintjén, biztatok egyébként mindenkit, hogy nyugodtan lehet ebben növekedni, ez nem Isten igéje ellenes. Ti értitek az igét. Ti tudjátok, hogy örök életetek van, ti vagytok szabadok a félelemtől. Ti tudjátok azt, és föltettétek a kezeteket, hogy enyém az örök élet ajándéka, és félre tudod tenni azokat a megkötöző félelemmel teli gondolatokat, és felszabadulsz arra, hogy szelíd legyél, és örököld a földet. Hogy szelíd legyél, és megáldjon téged az Úr. Az Úrnak terve van a magyar nemzettel, meg akarja áldani a magyar nemzetet rajta keresztül, a környékét, az idejövő jövevényeket, a mellettünk élő szomszédjainkat, és magukat a magyar embereket. Azt akarja, hogy mi szelídek legyünk, és örököljük a földet. A mi őseink valaha eljöttek erre a földre, és itt olyan dolgokat csináltak, amik nagyon sok embernek áldást jelentettek, és csináltak rossz dolgokat is, ami meg rossz dolgot, átkot hozott más emberek számára. Hordozzuk ennek a terhét, mint történelmi örökséget, de nekünk is van lehetőségünk, hogy valamit elkezdjünk, vagy legalábbis újra kezdjünk. Tehát a félelem alapú hozzáállás az biztos, hogy tévejgésbe visz minket, és biztos, hogy gyötrelemmel jár. Nagyon érdekes, hogy Jézus hogy tanítja a törvényt, tudod, egy kérdéssel. Azt mondja, hogy mi van megírva. Na nézzük, hogy mit mond erre a törvényt. Azt pedig felelően mondat, szeresd az Urat a te Istenedet teljes szívedből és teljes lelkedből és minden erődből és teljes elmédből. És a te fele barátodat, mint magadat. Akik ott voltatok a táborban, és emlékeztek a szolgálatomra, az evangelizációról beszéltem, és arról, hogy milyen motivációja az evangelizáció. És ezt az igét idéztem. Én azt gondolom, hogy ez a legmélyebb parancsolat, hogy ez a két nagy parancsolat, és ez a motivációja az evangelizációnak. Szeresd az Urat, a te Istenedet, teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből és minden erőből. És szeresd a fele barátodat, mint magadat. Ez mozdít meg minket. Ez mozdít meg arra, hogy engedelmeskedjünk az Istennek a parancsolatán. Nem azért engedelmeskedek az Isten parancsolatának, hogy menjek el és tegyek tanítványokká minden népeket, hogy menjek ki és hirdessem az Isten országát, hogy menjek el és tegyem azt meg amazt, mobilizál, elküld, mert félek tőle, hogyha nem teszem, akkor elveszítem az örökségemet, hanem azért, mert szeretem. Szeress az Urat, te Istenedet, teljes szívedből. Engedelmeskedj az ő parancsolatainak. Aki azt mondja, hogy szereti az Urat, de nem engedelmeskedik az ő parancsolatainak, az hazudik, ezt mondja János. Szeresd az Urat, a te Istenedet. Isten azt mondja, hogy menjünk el, és tegyünk tanítványokká minden népek. A másik dolog pedig, hogy szeresd a te fele barátodat, mint magadat. Ugye mondtam a sivatag bűnét a táborban, hogyha te tudod, hogy hol van a víz a sivatagban, és nem mondod el a másiknak, ez a sivatag bűn. A hallgatás is bűn, hogyha nem mondod meg a szomjazónak, hogy hol lehet venni az életvizének forrásából a vizet. Ez a szeresd a fele barátodat, mint magadat.
És ez a tökéletes harmóniában motivál minket arra, hogy végezzük a tanúságnak a küldetését, hogy végezzük az evangelizációt az emberek között. Én úgy érzem, hogy ez tökéletes harmóniában van ez a két oldal. Nincs értelme arról beszélni, hogy a jó cselekedetek vagy a jó hír a fontosabb. Nincs értelme ennek a kérdésnek. Meg lehet osztani ezek gyülekezeteket, meg teológiai irányzatokat, csak értelmetlen a kérdés. Mert nyilvánvalóan mindegyikre szükség van, a jó hírre is, meg a jó cselekedetekre is. Ennélkül halott a hit. Szóval Jézus egy kérdésen keresztül kihozza a jó választ a törvénytudóból, és ezen keresztül minket is arról tanít, hogy a szeretet, az Isten iránti szeretet és az emberek iránti szeretet az, amit cselekednünk kell. Amit persze úgy nem tudjuk tökéletesen véghez vinni, hogy a cselekedeteink által majd mi megnyerjük az üdvösséget, de ez az a közeg, az Istennek a tökéletes szeretete, amiben mi mozgunk, és amiből fakadóan mi cselekedünk. Kezdi elveszíteni a mi kedves barátunk a játékteret. Nem? Ugye azért már eléggé sarokban van ez a törvénytudó, de Jézus még semmit nem tanított meg, csak föltett egy kérdést. Oda ment nagy mellénnyel, na, hogy nyerhetem el az örök életet, vagy rettegéssel, ezt nem tudom. És ott van benne sarokban, hogy figyelj, te mindent tudsz. Te mindent tudsz ahhoz, hogy jól csináld. Mindent tudsz ahhoz, hogy jól csináljad. És akkor megpróbál valahogy kis visszolni. Ugye? Mert azért ő érzi, hogy ő nagyon kevés. Vagy talán nekem nincs. Hogy tudok én? Kit kell nekem szeretni? Hát mondd meg akkor, hogy ki az én fele barátom. Ugye ezt kérdezi, hogy jó, de ki az én fele barátom? Valami egyszerűbbet, valami határozottabbat. Mondd már meg, hogy kit kell nekem szeretni. Na hát ez egy érdekes szó, ez a fele barát. Ki az, aki érti? Értitek? Jó, én nem értettem, úgyhogy nekem utána kellett olvasni. Mert vannak olyan szavak, amik szinte már csak a Bibliában használatosak. Tehát nem volt ez mindig így, mert nyilván amikor Károly a fele barát szóval egy ilyen fontos dolgot lefordított, akkor ezt még használták, ezt a szót. Manapság, ha valaki azt mondja, hogy fele barátom, hát az... Mikor használtad legutóbb? Akkor így kérdezem. Mikor használtad legutóbb ezt a szót, amikor nem igét olvastál, vagy predikáltál? Soha. Tehát ezt azért nagyjából a mai magyar nyelvben soha nem használjuk azt, hogy rámod fele barátom. Látjátok feleim szüntükkel, mi hogyunk? Feleim. Látjátok feleim szüntükkel, mi hogyunk? Tehát ha visszamegyünk a halotti beszédhez, ott így szólítja meg a tömeget. Feleim. Feleség. A feleség az ugye nem abból jön, hogy a fele is elég lenne, hanem a mellettem levő. Felemen. Az én felemen levő. Tehát a régi magyar nyelvben a fele, feleim, fele, az a közvetlenül mellettem álló. Az angol nagyon praktikus, ő úgy fordítja, hogy neighbor, tehát a szomszédom. Tehát ez egy olyan fogalom, amit tisztáznunk kell, mindenki, aki közvetlenül melletted van, kivétel nélkül. Tehát a fele barát tehát nem egy jó barátnak a fele, vagy aki félig jó barát, vagy olyan nem teljesen jó barát. Én itt kerestem volna, hogy nem az igazán jó barátaim, hanem még azt is, aki csak félig jó barátom. De ez nem ezt jelenti, hanem a mellettem levő, a hozzám bármilyen módon kapcsolódó vagy nem kapcsolódó, de akit úgy hoz a sors, hogy melletted van. Ez a fele barát. Ez piszok nehéz. Tehát, hogyha ez az ember tudott ómagyarul, vagy nem tudom én milyen nyelven beszél, arámul, vagy héberül, és hogyha ezt ő értette ezt a kifejezést, ha ott megértette, hogy mi az Istennek a legfontosabb parancsolat, ez piszok nehéz. Ez teljesíthetetlen. Na, hogy tudok én mindenkit szeretni, amikor csak ennyi icipici kis szeretet szorult belé? Azt fogom most majd mint a mackós sajtot még tovább osztani? Hát mi jut abból? Hát jön ez a rengeteg ember, hát mit lehet itt még adni? Hát nekem sincs. Nagyon fantasztikus Isten tiszteletünk volt a keleti aluljárójában. Nagyon büszke vagyok rá, hogy sokan voltak. Sok közösség volt, sokan.
sok keresztény jött el, nagyon sok meleg leves volt, nagyon sok kaja volt, nagyon sok gyerek volt, aki játszott az ott levő gyerekekkel, és tudjátok, mit éreztem? Hát nincs elég menekült. Hát jöjjenek még, hát ránk fog rohadni ez a sok leves. Van egy példázat a Bibliában. Isten készít egy nagy vacsorát. Isten készít egy nagy vacsorát, és nem jönnek el a hivatalosok. És ott van az a rengeteg meleg leves, ott van a levágott, nincsen mélyütő, nem lehet elnapolni a bulit, minden kész. Menjetek ki, és hívjatok be mindenkit a sövények mellé, hogy megteljen az én házam. Mert ezt mind oda akarom neked adni, neked, és vigyétek, és legyetek velem, és egy picit ezt engedte megérezni nekünk az Úr tegnap, ezen az Isten tiszteleten, hogy többen vagyunk, és többünk van, mint amire most itt ezeknek szükség van. Ez egy csodálatos érzés volt. Többet van, sokkal többet van, soha ne féljél attól, hogyha valamit odaadsz, amit meg akarsz őrizni, akkor az Úr nem ad neked sokkal többet vissza. Ne a félelemből ne tegyél valamit, ne a félelemből tegyél valamit, hanem abból a hihetetlen, túláradó, kényeztető szeretetből. Isten odaadta az őseinknek ezt a földet. Úgy tudjuk ezt gondolosan viselni, hogy az ő törvénye szerint járunk el. Az ő törvénye szerint, ha hűségesen járunk el, a miénk marad. Ki veszi el? Ki veszi el? Mit tudjuk elveszíteni? Mit tudjuk elveszíteni? Vannak más fogalmak is az Ószövetségben, amit szintén tisztáznunk kell, mert ha kavarog a fejünkben, akkor összezavarhat. De menjünk tovább az igében, mielőtt ezt megtesszük. Jézus egy helycserés támadásra szállja el magát. Ahelyett, hogy elkezdené egy pszichológiai játékon viszi végig ezt a törvényt. Hihetetlen. Én sokáig nem értettem. Egyébként ez az első történet, amit talán megismertem a Bibliában, de nem értettem. Én azt mondom, hogy egy héttel ezelőtt még nem értettem. Bonyolult történet. Ugyanis nem mondja el, hogy ki a fele barátja, hanem egy helycserés, ezt pszichológiában ez a fordított szerepjáték, ha viszi bele a törvényt. És ezért nagyon fontos részletes, minden egyes szót elolvasni. Jeruzsálem, Jerikó. Az egyik az Jeruzsálem 700 méterrel a tengerszint fölött, Jerikó 250 méterrel a tengerszint alatt. 27 kilométer, ilyen út. Tehát amikor azt mondja, hogy ment alá, akkor pontosan tudjuk, hogy merre ment az a pap, merre ment az a lévita. Nekem azt magyarázták a Biblia órán gyerekkoromban, hogy azért nem ment oda az a lévita, meg az a pap, mert mentek éppen a templomba, és akkor nem végezhették volna a szolgálatot, mert hogy ugye egy halott embert, ha érintenek, akkor a törvények szerint ők nem mehettek volna be a szent helyre. Ezek pont Jerikóba mentek. Ezek nem szolgálni mentek, hanem mentek Jeruzsálemből Jerikóba, mert ment alá az úton. De valószínűleg egyébként ezért nem érintette meg, de nem is lett volna olyan következménye, mert ezek nem hetenként mennek, mert ugye egy hétig nem mehet be az Isten jelenlétébe az, aki halottat érint. És ezek nem hetente mentek oda-vissza azért, vagy nem havonta. Úgyhogy döbbenetes. Tehát, hogy Jézus még ezt is elmondja ennek az embernek, hogy mennek alá. Azt mondja, hogy megy egy zsidó ember Jeruzsálemből Jerikóba. És aztán jön a samárjai. Kivel azonosítja magát szerintetek, akivel beszél a törvénytudó? Hát a zsidóval. Tehát azt mondja, hogy figyelj a barátom, de ott fekszel a földön. És attól fogsz majd kapni segítséget, akitől nem gondolnál. Akitől gondolod, aki a közel áll a szívedhez, ugyanazt a vallást csinálja, ugyanazt a híggyakorlatot az elmegy mellette. És aki meg valamilyen szinten lenézett, vagy akár ellenség, más nyelvet beszél, más kultúrája van, más vallású, másodrangú, átsorog, átcsimpózik azért, hogy olyan lehessen, mint te, és ha nem lesz olyan kereskedő, az meg segít rajta. Tehát ebbe a pszichológiai játékba vonja be, és el kell jutnod oda, hogy ott fekszel valahol képzeletben az úton, és akkor fedezed föl, hogy ki a te fele barátod.
Nem addig fedezed föl, amíg úgy érzed, hogy te tudsz valamit adni. Hogy nekem van x számú tallérom, x számú időm, x vagy x egység időm, és azt kinek adjam? Hát kinek adjam? Mondd már meg Jézus, hát nem kell mindenre rá. Mondd meg nekem már végre, hogy adjam ennek is, annak is, vagy csak annak. Mert különböző kategóriában voltak az ő fejében az emberek. Ugye az ószövetségi törvények beszélnek a atyafiról, a testvérekről, a zsidóról. Mit volt szabad megcsinálni egy zsidóval? Minden 7 évben el kellett neki engedni az adósságot. Nem volt szabad kamatot számítani az adósságra. Nem tarthattad őt rabszolgának a házadban, csak ha ő is akarta. És akkor is dupla bért kellett neki adni, amikor elment. Tehát nagyon komoly szabályai voltak a zsidó és zsidó ember közötti kapcsolatnak. Nagyon védett volt ez a kapcsolat. Hát ebben nem engedünk be ugye akárkit. És ugyanakkor ott van az alapvető parancsolat az Istennek már akkor is, hogy szeresd az Urat és a te fele barátod, ami egy másik kategória, az nem az atyafi. Az egy másik szóval leírt kapcsolat. És vannak az idegek, a jövedények. Azokkal is nagyon szépen kellett ám bánni, tehát nem lehetett még másodszor is végigmenni az aratáson, se a szőrön, se az olajon, se a babonán. Ami kimaradt, az az özvegyek és a jövedényeké volt. És becsüld meg a jövevényt, aki a te papírt között lakik, gondolva arra, te is jövevény voltál Egyiptomban. És akkor voltak a más népek, ugye a moabitákat 10 ízigre nem vették be maguk közé. Az egyiptomiakat 3 ízig után már bevették, mert azok barátságosak voltak velük. Tehát nagyon különböző kategóriákban élték az életüket, ebben a kategóriában teszi föl. Hát jó, de ki az én fele barátom. És ebben a kategóriában jön a legmegdöbbentőbb válasz. Az, aki segített rajta. Megértette a fordított szerepjátékot. Az idegen, a furcsa, a lenézett, akinek lehet adni kamatot, akinek nem kell kölcsön adni, de ha kér, akkor kamatostul, el lehet venni őt záróba, a családját is, rabszolga lehet. Más vallás, más helyről érkezik. Jézus valami elképesztően kinyitja ezt a perspektívát előttünk az Új Szövetségben, hogy mások a kategóriák. Tehát a pap és a lévita ugye elmentek mellette. Egyedül a samáriai embernél nem írja Jézus, hogy ő milyen irányba halad. Lehet, hogy éppen ő már Jeruzsálem felé. Ezt nem tudjuk meg. Tök tényleg. Ez azt jelenti. Az ő esetében mindegy, hogy erre ment. Ő épp arra jár. Lehet, hogy erre ment, lehet, hogy arra ment. Nem volt spirituális célja az útjának. Nem a szentély felé ment, vagy nem a szentélytől elment, fontos szolgálatban, hanem ő valamilyen hétköznapi úton volt. És azt olvassuk róla, hogy ő könyörületre indul. Ugye a táborban is ezt mondtam nektek, hogy itt kezdődik, hogy összetörik-e a szívünk könyörületre indul. Hogy én egy lehetnék tőle. Nagyon érdekes ez, mert a latin fordítása ennek a szónak, angolban compassion, ez a compassium, ez az együttérzést fejezi ki. A görögben az pedig azt az érzelmet, vagy azt a gyomortáji hatást, ami a Ernst Blanknél az egy ilyen belső megtörés. Magyar küzd a fordítással sokszor együttérzésnek fordítjuk, könyörületnek, amit megint nem olyan nagyon értünk, hogy az pontosan mit jelent, de van olyan, hogy megindult belsejében. Tehát ezt is, ugyanezt a fogalmat időnként így fordítja a Biblia, hogy belsejében megindult, együtt érez, összerázkódik. Én is egy lehetnék veled. Könyörületből fakad, és van miből. És amilyen van, azt odaadja, elviszi, kitisztítja a fogadóba, kb. 2 havi fogadó bért. 2 havi.
Mennyibe kerülne most egy ilyen útszéli motelban vagy szállodában 2 hónapot eltölteni? Millió. Hát 100 000-es nagyságrendű, 100 000 és millió közötti összeg valahol 2 havi. Ugye mondjuk éjszakánként 10 000, az 60x10, az 600 000 forint. Ugye? Tehát, hogy 600 000 forintot odanyom a fogadósnak, hogy viselt róla gondot, majd jövök vissza. És hogyha még többet ráköltöttél, akkor odaadom. Elképesztő. Jövevények vagyunk, te is és én. Jövevények vagyunk. És hogyha nem így állunk hozzá az életünkhöz, hogy jövevények vagyunk, félelemmel és rettegéssel töltsük el. Azt mondja Péter levele, az első rész, első versen. Péter 1. Péter Jézus Krisztusnak apostola, a Pontusban, Galáciában, Kappadóciában, Ázsiában és Bitiniában elszélett jövevényeknek, akik ki vannak választva az Isten, az Atyaisten eleve rendelése szerint a lélek megszentelésére, engedelmességre és Krisztus Jézus vérével való meghintésre. Kegyelem és békesség adassék nektek hűségesen. Pünkösd. Pünkösd 3000 ember megtér. Ki ez a 3000 ember? Mindenféle népből való jövevények, akik zsidóként valaha elszéledtek, és ilyen kis jövevény csoportokban éltek a népek között, és a nagy ünnepre visszajöttek. Ezek vallásos emberek voltak, nagyon határozottan vallásos emberek, akik nagyon büszkék voltak arra, hogy ők zsidók. Meg is tartották a kultúrájukat, nem nagyon olvadtak bele a többi népbe, ahova elmentek, visszajártak az ünnepre. Mondhatjuk őket, hogy ők vallási radikálisok voltak. Ugye, mert hosszú utat mentek oda, radikális nem feltétlenül rossz. Tehát egy hónappal előtte azt mondjuk, hogy Jeruzsálemben van egy tömeg, akiket könnyen rávettek a vezetők arra, hogy kiáltsanak. Mit kiáltottak? Kezd azért élesedni a dolog. Tehát az a tömeg, aki pünköstkor megtér 3000 közül, az a tömeg 50 nappal előtte, tudjátok, mit kiabált? Feszíts meg. És honnan tudom, hogy ez így történt? Hogy Péter így mond nekik a pünkösdi prédikációban? Ti, akik megfeszítettétek. Hát, hogyha ő egy ilyen amerikai stílusú prédikátor lett volna, hogy ugye mondjuk egy jó jégtörő poént az elején, meg hogy vegyük fel a kapcsolatot a gyülekezettel, valószínűleg nem azt mondta volna, hogy ti, akik megfeszítettétek Jézust. Ennek volt alapja. Tehát ezzel nem lehet bevágódni egy ilyen jó szónoki fogás, hogy ott áll az előtt a tömeg előtt, aki egyébként őt is megkövezhetné, vagy megfeszíteni, és rögtön egy ilyen konfrontációban megy bele, ha nincs ennek alapja. Tehát Péter annak a tömegnek beszélt, akik azt kiáltották 50 nappal ezelőtt, hogy feszítsd meg. És ezek voltak azok a misszionáriusok, akik miután megtértek, betöltekeztek a Szentlélekkel, elmentek, és olyan munkát végeztek, ahol eltűnt a különbség a zsidók és a görögök között, ahol elindult az egyház. Mert megértették, hogy ők alapvetően jövevények. És nekik ezt írja Péter, hogy ti, akik jövevényként ott vagytok. Mert ezen a földön mi jövevények vagyunk. Az Isten kegyelméből élünk, és a mi országunk az nem ez a föld, ahol nekünk végleges állapotunk lesz, és csak akkor értjük meg az Isten akaratát, hogyha ezt tudatosítom magammal. Hogy én pedig kérem szépen migráns vagyok. Migráns vagyok. Most olyan migráns, akinek van ház, akinek van hazája, akit nem romboltak le. Nem tudom, hogy milyen migráns leszek 2 hét múlva, mint ahogy azok az 56-os magyarok, akiket keresztény emberek befogadtak Hollandiától Amerikáig, azoknak se volt semmi. Akkor tudunk új, élő sejtként gyülekezetet alkotni, akihez Péter írhat
hogyha ezzel tisztában leszek, hogy én egyszer azt kiáltottam, hogy feszítsnek, szellemileg egy utolsó senkiházi gyilkos vagyok. Az Isten kegyelméből élek. Egy hontalan, a többiektől elkülönülő, büszke majomparádé voltam életvidelemmel. Most pedig az Isten kegyelméből szeretettel teljesen tudok adni. Annak is, aki nem az én nyelvemet beszéli. Aki zavar, aki büdös, aki értmanít. Ez egy nagyon-nagyon fontos gondolat szerintem. Hogyan fogadjuk tehát a jövelményeket? Máté 25, 31-től 44-ig. És mindjárt befejezem, ígérem. Máté 25, 31. Mikor pedig eljön az embernek fia az ő dicsőségében, és vele mind a szent angyalok, akkor beül majd az ő dicsőségének királyi székében, és elébe gyűltenek mind a népek, és elválasztja őket egymástól, miként a pásztor elválasztja lyukat a kecskétől. Lyukat jobb keze felől, kecskéket pedig bal keze felől, akkor ezt mondja a király a jobb keze felől állóknak. Gyermekek, atyám áldotta, örököljetek az országot, amely számotokra készítetett a világ megalapítása óta. Mert éheztem és elláttatok, szomjúhoztam és inomadtatok, jövevény voltam és befogadtatok. Mezítelen voltam és megruháztatok, beteg voltam és meglátogattatok, fogoly voltam és eljöttetek hozzám. Akkor felelnek majd néki az igazat mondván, Uram, mikor láttuk, hogy éheztél vagy tápláltunk volna, vagy szomjúhoztál és inodattunk volna? És mikor láttuk, hogy jövevény voltál? És befogadtunk volna. És felelvén a király azt mondja majd nekik, bizony mondom néktek, amennyiben megcselekedtétek egyel, emezén legkisebb atyám fiai közül, én velem cselekedtétek meg. És itt azt mondja, hogy atyám fiai. Apáról, anyáról, testvéreink azok, akik most ide jönnek Magyarországon. Állnak is itt. Apáról, anyáról, testvéreink. Fele van állnak. Én arra kérlek titeket, hogy ne pótcselekvéseket csinálj. Nagyon sok mindenkivel beszéltem, hogy a kormány jól csinálja, vagy rosszul csinálja. Nagyon sok kommunikáció elhangzik arra. Ti is várjátok, hogy a gyülekezet foglaljon állást, ezt a vezetők megteszik, vagy nem, az ő felelősségük, nem az én. Mint hogy az sem az én felelősségem, hogy a kormány mit csinál. Ki az, aki itt közöttetek miniszterelnök? Ki az, aki közöttetek miniszter? Ki az, aki közöttetek bevándorlási hivatalnál dolgozik? Ki az, aki közöttetek rendőr? Senki. Ki az, aki közöttetek örök életben? Nekünk egyszerűen feladat. Hála Istennek, hogy én nem vagyok Magyarország miniszterelnök. Kérlek, ne szavazzatok rá. Nem tudom mit tenni. Nagyon-nagyon nehéz feladatunk van. Imádkozunk értük, hogy bölcsek legyenek. Nem tudom. A legrosszabb az szerintem, hogyha oktalanul kritizáljuk és gúnyoljuk a vezetőinket, imádkozunk értük. Hihetetlen összetett ez a kérdés. Én egyet tudok, hogy nekem mi a feladatom. Én egyet tudok, hogy nekem az a feladatom, hogy aki ide jön, az Krisztus szeretetével tudjon találkozni. Ezt Krisztus senki másra nem bízhatja rá, csak rám. És én most szeretnék egy kihívást tenni a gyülekezetben. Én úgy vettem el szellemben, vizsgáljátok meg. Szeretném ezzel a vezetőséget is megkérni, hogy vizsgáljátok meg. Én úgy vettem most az Isten, hogy Isten egy óriási lehetőséget adott a Magyar Egyháznak. Nem mondom azt, hogy ez az utolsó lehetőség a megtérésre, de egy nagyon komoly lehetőség a megtérésre. Ugye azt mondják a újságíró iskolában, amikor a gyerekek vagy tanulók, hát hogy miről írjunk, a téma az utcán hever. Hallottátok már ezt a kijelentést? Tehát egy újságírónak csak ki kell mennie az utcára és írnia, mert a téma az utcán hever. Hány olyan alkalom volt már, gyülekezetek gondolkodnak, hogy jaj, Uram, mi a mi szolgál? Mire hívtál el minket, Uram? És vasárnapról vasárnapra összejönnek, beülnek a templomba, utána meg imádkoznak évekig, hogy vajon mi a gyülekezetnek a szolgálata, mire hívott el minket az Úr. Kedves testvérek, a szolgálat szó szerint az utcán hever.
Tehát gondolkodhatunk, és az Úr majd valószínűleg finomítja a látásunkat, de emellett nem lehet elmenni. Ez egy ébredésnek a kezdete. Ez egy ébredésnek a kezdete, ami most zajlik Magyarországon. Még tovább megyek. Hányan vannak közületek, akik valaha szerettetek volna külmisszióban? Néhány. És nektek mondom, nem kell repülőjét. Nem kell drága kampányt tartani, hogy meglegyen a költségvetésetek. Föl kell ülni a BKV-ra, és ki lehet menni, vagy a vonatra Röszkéhez, és ki lehet menni külmisszió. Ide jöttek. A harmadik dolog. Ezek az emberek között nagyon-nagyon sokan nyitva vannak az evangélium. És meg fognak térni. Vagy velünk együtt ők megtérnek, mi fölébredünk és ők megtérnek, vagy pedig nagyon nagy baj lesz. De ne félelemből csináljuk, hanem lehetőségből. Óriási lehetőséget kapott a Magyar Egyház. Óriási lehetőséget, hogy összefogjunk. Tegnap ott azon az Isten tiszteleten, amit mondtam, körülbelül 15 közösségből voltunk együtt. És dicsőítette az Istent az, amit csináltunk. És fölemelte lélekben azokat, akik ott voltak. És van egy kegyelmi időtestvére. Ezek a tömegek átutazóban vannak Magyarországon. Úgymond nincs nehéz dolgunk. Annyi a dolgunk, hogy amíg itt vannak, addig egy kicsit szeretjük őket, és ezen keresztül megtudjuk azt, hogy mit fogunk csinálni akkor, amikor nem átutazóban lesznek. Mert az idő el fog jönni, kedves testvérek, amikor ezek a tömegek nem átutazóban lesznek Magyarországon, hanem közöttünk fognak maradni. Jövő. És én ma arra kérlek téged, kezdjél el készíteni a szívedben egy ilyen pici helyet. Kezdjél el készíteni a szívedben egy ilyen pici helyet, amit megtölthet az Úr az ő szeretetében. Minden vállalás nélkül ezt kérem tőled. És ez növekedni fog. Ez növekedni fog, és akkor eljön az az idő, amikor az otthonodban is készítesz helyet. Ugye volt ez is egy ilyen cikk, hogy nem tudom én, Izlandon 140 000 család ajánlotta föl az otthonát. Azok már menekültek, ezek nem a bevándorlók, meg elbírálás nélkül itt levők, hanem a menekültek. 140 000 család Izlandon. Én azt szeretném majd látni, hogy én egy leszek azok között, a testvérek között, akinek a szívében ez a pici hely egész odáig megnő, hogy valami elképesztő dolgot tudunk csinálni. Még nem vagyunk ott. Ezért az Úr most adott nekünk egy gyakorlási lehetőséget. Nem is leszünk ott soha, hogyha nem döntöd el, hogy egy pici helyet készítesz a szívedben. Ez a mai kérésem. Egész picit. És hogy működik ez? Egy érintéssel, egy délután közöttük, barátkozással, szeretettel. És az Úr, hogyha nem félelemből néz, akkor fogja ezt növelni. És valami hihetetlen lehetőség előtt áll magyar keresztény, Krisztus testre gyülekezet. Imádkozzunk. Atyám, köszönöm, hogy Te eljöttél jövedelmként abban a világban, amit Te megteremtettél. Jézus, ahogy ezt el tudtam mondani az autópálya szélén annak a fiatal párnak, a 7 hónapos terhes anyukával és a férjével, hogy milyen érdekes az én megváltom. Úgy született meg, hogy úton voltak, menekültként folytatták Kisbabában, Egyiptomban. Köszönöm, hogy tanítasz minket. És Uram, én kérlek, hogy ahogy azt mondjuk, hogy legyen helye a szívünkben, Úr Jézus, neked, és büszkén mondjuk, hogy befogadtalak a szívemben, úgy tudjon nőni, Uram, ez a szív, itt belül, hogy akit Te adsz, hogy befogadjunk, azt be tudjuk fogadni, Uram. Kérlek, hogy ébreszd föl a Te népedet Magyarországon, hogy ne pótcselekedjünk, és főpapként és lévitaként jó indokkal forduljunk el, hanem tudjunk valóban irgalommal, könyörülettel, szeretetből, bőségesen adni. Mert azkor várhatjuk azt, Uram, hogy Te gyermekeidként mi örököljük mindazt, amit Te nekünk elkészítettél.
És köszönjük, Uram, hogy ennek a tudásából indul minden, amit Te már megcselekedtél. Köszönöm, Uram, hogy nekünk nem humanitárius büszkeséggel kell csinálni ezt, hanem teljes szeretettel, teljes alázattal és teljes kérelemmel. Áld meg, Uram, a Te népedet, és én látom a Magyarországi Egyházat, ahogy hitre és lehetőségeire ébred, és áldásban lép, és példája és dicsősége lehet a Krisztus Egyházának, az ő dicsőségére, az Úr Jézus nevében.